Számos feladat során teszteltük pilóta nélküli felmérő platformunkat. Lápok, nádasok, erdőrészetek, depóniák háromdimenziós felmérésétől a mezőgazdasági felmérésekig. Szeretnénk kipróbálni a már jól bevált Interspect Octocopter és Interspect mérőkamera párosítást speciális háromdimenziós szűréseket igénylő feladat esetében. A nagy felbontású fotogrammetria segítségével előállítható a bányamérés szempontjából érdekes felületek virtuális térképrendszere. De mi van akkor, amikor a felhagyott bányát sűrű vegetáció borítja? Számos mérőműszert kidolgoztunk a felmérési nehézségek leküzdése érdekében. Lassan 4 éve teszteljük saját gyártmányú pilóta nélküli repülőeszközeinket is. Így arra voltunk kíváncsiak, hogy az új berendezések segítségével mennyire lehet leszűrni téli időszakban a fászáró növényzetet, és milyen pontosan lehet feltérképezni a munkaterületet. A repülés megtervezését az új légifelmérés tervező szoftverünkkel végeztük. A szoftverrel a repülés tervezése nagyon egyszerű. Felhívja a figyelmet a tiltott és a veszélyes légterekre is. Először a kamerát kell kiválasztani, ezután a repülőeszközt választjuk ki. Megadjuk a kívánt felbontást, majd hogy ettől mennyiben térhet el a repülés. Megadjuk az átfedéseket, és már rajzolhatunk is. Ezután elkezdhetjük körberajzolni a munkaterületet. A szoftver elkészíti a repülési sorokat és a képkészítési pontokat. Ezen kívül ellenőrizhetjük a várható átfedéseket is. A bányáknál is nagyon egyszerű dolgunk van. A sorok iránya optimalizálható, a repülési terv utólag is módosítható. A felszállásra koratavasszal a hóborítás lecsökkenésekor került sor. A bánya feletti széllökések ellenére stabilan és pontosan repülő kopter gyorsan végzi a munkáját. A gyérlombállapot ellenére a bánya nagy részét áthatolhatatlan és látszólag átláthatatlan dzsumbúj borítja. Abból indultunk ki, hogyha egy pont 2 vagy 3 felvételezési pontból is rögzítésre kerül, direkt tájékozás vagy jó minőségű kapcsolópont hálózat esetén meghatározható a helye. Így a pont felő alsó része akár a talajszintet is visszaadhatja, épp úgy, mint a légi lézerszkennelt felvételek esetében. Persze sok múlik a szűrési megoldásokon is, de a kellő átfedésű és megfelelő irányú, kalibrált mérőkamerából származó felvételek esetében szétbontható a növényzet és a terep. Ezt korábban repülőgépes felmérések esetében is tapasztaltuk, így elvben egy 120 méter terep feletti magasságban repülő platformmal még jobb eredményt kellene elérnünk. Bár ez a borítás azért elbizonytalanít a várható sikert illetően. Interspect B3.1-es Octocopter és Interspect U3.1-es kamerát használtunk. Az 1 hektárnál alig nagyobb munkaterületet egy felszállással repültük le, de a kamerarendszernek köszönhetően a függőleges kameratengeri ortofotókkal szimultán északról és délről is készültek 45 fokos felvételek. Ráadásul közeli infravörös csatornát is rögzítettünk, már jelen felméréshez nem volt szükségünk multispektrális felvételekre. Jól megfigyelhető, hogy az Octocopter milyen pontosan rázkodik vissza a megjelölt felszállási helyre. Szerettük volna bemérni a köveket és a bozót alatt kihelyezett kapcsolópontokat, hogy ellenőrizhessük, hogyan adja vissza a virtuális eredmény a telepen tapasztaltakat. A terepi felmérést először élvonalbeli geodéziai GPS-ekkel szerettük volna elvégezni. Ez eleinte működött is, de amint elindultunk a völgy alja felé, a mérés lehetetlenné vált.
pedig sokáig, sok helyen próbálkoztunk, ráadásul különböző napokon. A bánya körüli külső pontok bemérése gyorsan ment, lent viszont egyáltalán nem tudtunk mérni a megadott pontosság mellett. A bánya falai visszaverik a műholdról érkező jeleket, ezzel olyan zavart keltve, ami lehetetlenné teszi a völgyai mérést. Ez a jelenség nem a földrajzi elhelyezkedéstől, hanem elsősorban a geometriától és egyéb zavaró tényezőktől függ, így minden hasonló munkaterületen jelentkezhet. Át kellett gondolni a dolgot. Más típusú műszerrel is megpróbáltuk. De pontosan ugyanott sikerült, illetve ugyanazokon a helyeken nem tudtunk vele mérni, mint az előző 2 napon a másik eszközzel. Végül a Topcon mérőállomásával mértük be a peremről is látható völgyalgi objektumokat és mérőjeleket. Ez a módszer nagyon időigényesnek bizonyult, és csak pár pont koordinátáját szereztük meg vele. Ennyi a hibája? 765. Igen, a GPS-esben ennyi van. A vízszintesen olyan 1,5 cm, magassága a 3. Ehhez képest a fotogrammetriai felmérés eredménye a teljes felületre megadja a koordinátákat és a magassági információkat, a felbontásnak megfelelő részletességgel és információtartalommal. Amint az eredményen is látható, a szűrés jól sikerült. A fák alatt lokalizált pontok is 4 cm-en belül voltak magassági értelemben a terepi méréshez képest. Ez azt jelenti, hogy hasonló esetekben a légi fotogrammetria biztosítja a leggyorsabb és egyben a legrészletesebb felmérési lehetőséget. De nézzük, mit állítottunk elő a mérőberendezéseinkhez is javasolt Photoscan szoftver segítségével.